Ugye a mai rendezvénynek ez volt az egyik fő témája, hogy hogyan tudunk felfedezni tehetségeket, hogyan tudjuk megtartani a kollégákat, és azt láttam, hogy minden cégnél hasonló nehézségekbe ütköznek a vezetők, és nagyon jó érzés volt arról beszélgetni, hogy ki hogyan éli meg ezeket a kérdéseket. A talent management és a talent témakörben nem vagyunk egyedül, és iparáktól, területtől, országtól függetlenül vannak hasonló témák, amikről érdemes beszélni és tapasztalatot cserélni. Az elmúlt 10-20 évben meghatározó volt az az attitűdváltozás, ami a munkavállalóknak a munkájukhoz és a munkahelyükhez való viszonyát illeti. Én azt gondolom, hogy szerintem ez nem fog a végtelenségig folytatódni. Én egy trendváltás küszöbén látom most a világot és benne Magyarországot is. A HUMO tanulmány szerint 10-szer annyira maradott a munkaerő a helyén, hogyha az inclusion nevű faktor megvalósult, tehát úgy érzik, hogy egy közösség részei. A másik, amit kiemelt Kata, a purpose volt, és mint kommunikációs szakember én nekem ez mindig egy nagyon fontos és közel álló téma az, hogy a purpose az mennyire van jelen a szervezetben. Ennek a fórumnak a témája a talent volt. A talenteket mindig megkülönböztetett figyelemmel kísérjük, viszont ebben a felgyorsult, változó világban mindannyiunk figyelme a rövidtávú, operatívabb feladatokra irányul. A Seed Connect fórumon van lehetőségünk arra a felsővezetőként, hogy egyet hátralépve megnézzük, hogy melyek azok a mélyben rejtőző trendek, amelyekre építve ki tudunk lépni ebből a tűzoltásból. Sokkal nagyobb energiát kell arra fordítanunk, hogy a kollégákat rá tudjuk arra venni, hogy velünk együtt dolgozzon, tehát csatlakozzon a céghez, és talán az első legfontosabb üzenetem, hogy érezzék maguknak az üzletmenetet, érezzük magukénak azt, amit csinálnak. Azt mondhatnám, hogy eléggé különböző álláspontok ütköztek, azt illetően, hogy mi az, amit a vállalatoknak meg kell tenni a tehetségekért. Vajon el vannak-e kényeztetve a mai világban ezek a tehetséges emberek? Vajon túl sokat engednek meg a vállalatok ezeknek az embereknek csak azért, hogy maradjanak? A kezdeményezést nagyon jónak tartom, nekem most már ez a második alkalmam, és abból látom, hogy nagyon jó, mert most már több ismerős arc volt, sokkal nyitottabb beszélgetéseket tudtam én is folytatni. A kiemelten legfontosabb az a figyelem. Tehát, hogy a vezetőnknek meglegyen az a figyelme a munkavállalókra, hogy ez a helyzet most nehéz. Itt átalakuló hullámok vannak, átrendeződő prioritások. Igazándiból a munkavállalók, ha valamit negatívnak tűnőt csinálnak, azt nem azért csinálják, mert most ők hirtelen gonoszok lettek, hanem azért, mert ehhez a világ felborult helyzetéhez szeretnének ők is valahogy alkalmazkodni. Nagyon-nagyon érdekes volt látni ennyi fajta szemszögöt, gyakorlati példát, és azt hiszem, hogy mindenki, aki részt vett ezen az eseményen, az egyrészt nagyon inspiráltan, másrészt meg sokkal több tudással távozott, mint amivel érkezett.